Akkor mai alkalommal, mint ígértem tegnap, ezt egy picit még átmolyoljuk, mert egy-két kérdésből kiderült, hogy nem volt teljesen egyértelmű ez a dolog. Tehát itt ugye valójában ugye 3 darab üzemeltetési módról van szó, és ugye az üzemeltetési mód itt ugye azt jelenti, hogy a szivattyúkat különböző módon tudjuk üzemeltetni, és ugye itt az elsődleges szempont egyik változatban az energia volt, tehát minél kevesebb energiával üzemeltessük a rendszert. Ugye ez volt ez az első, itt a munkalapok közül ugye ez az első, hogy energia minimum. Ugye a másik is az energia minimum volt. Ugye itt gyakorlatilag ugye ez az Excel tábla, ugye ez a különböző vízforgalmakat jelenti. Tehát ugye volt a technológiai vízforgalma, UT, T vízforgalom. Ugye ez bekerül a tiszta vízmedencébe, onnan kiveszi a szivattyúzás, ez a szivattyúzásnak a vízforgalma, és ugye bekerül a rendszerbe, ahol magas tározó van, és ugye van a fogyasztásnak a vízforgalma. Ugye ez a 3 vízforgalmat láthatjuk. Ezt a 3 darab vízforgalmat látjuk ebben a táblázatban, ugye itt a fogyasztás, ugye itt órai megosztási százalék van, ennek az összege 100%, ugye azt jelenti, hogy egész nap ezt a 3000 köbmétert nyomom be a rendszerben, ugye ez a méretezési vízigény, amit oda is írtunk, de itt alul is. Ugye a másik a víztermelés idősora, amely látszik, hogy 24 óra egyenletes, ugye az indulását már elmondta a rendszer, és ugye a harmadik vízforgalma a szivattyúzásnak az idősora, amely ugye úgy jön ki, hogy nekem itt a szivattyúzási rendszerben diszkrét gépegységeket tudok beépíteni, tehát 1, 2, 3 darab szivattyút tudok beépíteni. Tehát itt n-szerese a szivattyúzási kapacitása, n-szeresét tudom felvenni. Itt a mintapéldákban ugye általában 3 gép van, tehát azt jelenti, hogy párhuzamosan 3 gépet tudok kapcsolni, ami azt jelenti, hogy itt van egy Q1 vagy QS1, QS2 és QS3 vízszállítási nagyságrend, ami majd későbbiekben látni fogjuk, hogy ez nem teljesen igaz, de ugye itt a számítási táblázatban 3 egység, ami ugye körülbelül ez a 3 egység, ez egyenlő, tehát ez 3 fele osztottam, és gyakorlatilag az N oszlop azt jelenti, hogy éppen abban az órában hány darab gép üzemel, tehát az üzemelő gépeknek a száma, tehát azt is jelenti, hogy ha egy gép üzemel, akkor ugye egyszer QS per 3 mennyiségű vízszállítást végzek, ha 2 gép üzemel, akkor 2-szer, ha 3 gép, akkor ugye akkor viszi ez a szivattyú gépegység a QS vízmennyiséget. Ugye a következő oszlopban ezt a 24 óra 54 gépegységnyi vízszállítást, ugye visszaszámoljuk százalékát, tehát egy adott órában hány százalékkal üzemel hány százalékát visszük be a teljes napi mennyiségnek, ugye ez azt jelenti, tehát ugye ebből az 54 gépegység segítségével a 100%-ot bevisszük, tehát lehet látni, hogy egy adott óra az hány százalékot jelent, ugye ezt kiszámoltuk köbméter per órában. És ugye ezeket az idősorokat ugye mire tudjuk felhasználni? Arra, hogy a 2 között a mélytározónak a vízforgalmi idősorát
elő tudjuk állítani, és ugye a kiegyenlítési időre, hogyha ezt a légtározó megoldjuk, tehát határozott integrálját megoldjuk, akkor ugye a mélytározónak a térfogatát kapjuk meg ebben az esetben, és ugyanez a szivattyúzás és a fogyasztás közötti idősor. Amit ugye úgy szoktunk ábrázolni, most a fogyasztás ugye egy kicsit szemléletesebb, hogy van nekem a napi fogyasztási menetrendem, ehhez képest ugye az egyszerűség kedvéért van egy 24 óra egyenletes vízszállításom, tehát most ezt a QS-t én 24 óra egyenletessel közelítettem csak az egyszerűség kedvéért. És ugye a kettő közötti határozott integrálnak a megoldása, ugye ez a kettő közötti görbterületnek az összege, ugye ez az integrál összeg adja a tároló térfogatot, de hogy ez picit érthetőbb legyen, és ezt az ábrát, ezt múlt alkalommal azon az alkalommal el kellett rajzolni. Ugye itt ezek az oszlopok, és ezek a színes kockákák jelentik azt, hogy én itt előállítom a numerikus integrálját a vízforgalomnak, tehát ugye ennek a pillanatnyi Q szivattyúzás és a fogyasztás közötti különbségnek, tehát ugye a vízforgalom, a Q víztoronynak a vízforgalma, az ugye egyenlő a fogyasztás és a szivattyúzás közti különbség. És hogyha ezt szummázom, ezt a QF mínusz QS különbségértéknek az abszolút értékét, az adja meg a tározó térfogatot. Amit ugye, hogyha szemléletesen akarok kifejezni, akkor azt mondom, hogy ez itt 100% ez az tengely, ez pedig ugye a T idő grafikon, és akkor azt mondom, hogy ha én 24. órára, ugye a technológia, hogy a szivattyúzási idősorom az 24 óra egyenletes, ugye azt jelenti, hogy az integrálját ugye így tudom ábrázolni, tehát hogy 0 órakor 0%, a 24. órában a 100%-ot termeltem be. Ehhez képest ugye a fogyasztásom valamilyen ilyen integrál görbét ad. És mit jelent az a két metszék, amik most eltűnt? Ugye ez a két színessel kijelölt értéken, ugye ez a legnagyobb eltérés a két görbe között, ez és ez a metszék érték. És ugye, hogyha én ezt a két metszék írtam, ugye mit jelent ez? Az, hogy ebben a pillanatban a tározóban ennyit kell tároznom, hogy a különbség tudjon teljesülni. Ugye ez a szélső érték jelenti, hogy ez a legnagyobb tározott vízmennyiség az egyik irányba, a másik érték ugye pedig a másik irányba. Ugye mi az egyik irány? Az egyik irány az, hogy itt kevesebbet fogyasztottam, mint termeltem, tehát ezt tároznom kell. Ugye itt kevesebbet termeltem, mint amit fogyasztottam, tehát ugye itt a tározóból kell biztosítanom ezt a vízmennyiséget, tehát be és a kimenő vízforgalomnak az integrál összegének a szélső értékei, tehát ugye ez a két legnagyobb tározott vízmennyiség. Ha ezt a kettőt összeadom, nevezzük ezt V1 metszéknek, nevezzük ezt V2 metszéknek, akkor ugye a V térfogat, ugye a V1 metszék abszolút értéke, plusz ugye a V2 metszéknek az abszolút értéke, ugye csak azért tettem mind a kettőt abszolút értékbe, hogy a előjel ne kelljen foglalkoznom. Összeadom, akkor ugye visszakapom, tehát ugye lehet látni, hogy ugyanerről a dologról van szó. Tehát előállítottam, így lesz ugye a tározó térfogat mind a mély, és mind a magas tározónál. Ugye valójában, hogy azért teljesen korrektek legyünk, ugye realizáljuk le ezt a két rendszer egymás mellett. Ugye itt van a 100%, 24. óra, és ugye van a technológiai víz, tehát ez
ugye a Q technológia. Ugye ezen a második diagramban van a fogyasztás, tehát ugye ez a QF görbém, és akkor ugye eldöntöm, hogy milyen szivattyúzási ütemrenddel megyek, ugye az közös. Tehát azt mondom, hogy felveszem azt az értéket, hogy itt megy a szivattyú, aztán megáll, megy a szivattyú, megáll, megy a szivattyú, és gyakorlatilag ugye itt állítom elő a magas tárolótér fogatot, és hogyha ugye ezt a görbét megpróbálom korrektül átmásolni, akkor ugye kapom ugyanazt a görbét, tehát ugye ez a görbe, ugye a szivattyúzási görbe, és ugye ebből a két legnagyobb metszék értékem ez, ugye ez adja a mélytározónak a térfogatát, ugye itt ez adja a magas, vagy víztorrent, bocsánat, VT-t írtam, a VT-nek a térfogatát. Tehát ugye ez, ami a Excel táblában van. Most arra vigyázzatok, hogy ezek a két beszínezett érték, ez arra mintapéldára igaz, mert közben vettem észre, hogy itt a Excel táblában ez nem egy feltételes színezés, tehát hogyha máshol esik a két széles érték, akkor a színe az ott marad, tehát nem feltételezően van formázva ez a tábla, vagy színezve. Tehát arra vigyázzatok, hogy itt a legnagyobb negatív és a legnagyobb pozitív értéket kell keresni. Itt a képlet már azt szerint dolgozik, tehát ott korrektül számolja ez a táblázat. Tehát gyakorlatilag ugye ez az első táblázat arról szól, hogy ha én az tiltott energia, vagy a legdrágább kerülő időszakokban kevés szivattyúval szivattyúzok, akkor hogy alakul a rendszernek az üzemeltetése, tehát hogy én keveset szivattyúzok az óracsúcsban, akkor ugye nagy lesz a tározásnak a térfogata. Ugye mit jelent ez a 49%? Az, hogy a két darab tározott térfogat, ugye ez és ez, ennek a napi méretezési vízigény százalékában kifejezve a 49%-át kell tározni összességében, tehát ebben a két tározott térfogatban 49%-ot kell tároznom, ami ugye látszik itt a táblázatban, hogy részenként 15 és 34 százalékot jelent, tehát a napi 3000 köbméternek a 15, illetve 39 vagy 34 százalékát jelenti. Ebben a táblázatban mi érdekes még, tehát azon kívül, hogy a tározott térfogatot meghatároztuk, ugye a másik, ami érdekes, és amiről szerintem megint csak nem beszéltem teljesen világosan, már csak azért is látszik, mert a kérdések erre irányultak, tehát ebből kifolyólag látszik, hogy ezt is egy picit elnagyoltuk itt. Ugye a másik az, hogy számoljuk ki az energiát. Ugye az energia, tehát ugye az egyik a térfogat, ugye azt megkaptuk, hogy éppen a szumma térfogat a rendszernek éppen egy változatban hány százalék, tehát ugye százalékosan kifejezve, mennyi ebben egy adott üzemeltetési módban. Tehát az, hogy óránként így hogy fogom kapcsolgatni a szivattyúimat, ebben a módban ennyi százalékot jelent. Miért energiatakarékos ez az üzemmód? Mert ugye erről beszéltem, erre emlékszem, hogy ugye a P teljesítményt, ugye a fizetés, a energiaköltséget a lehető teljesítmény alapján számolt forint teszi ki, illetve a felhasznált teljesítménynek a forintja, tehát amit óránként itt elhasználok, tehát itt lehet látni, amit itt elmondoztam a számot. Ugye ez egy kilowatt lekötés, ennek megvan a tarifája, csúcsban és völgyi időszakban. Turván egy ilyen kétszeres tarifakülönbséget lehet ebben megkapni, és ugyanez nagyjából a felhasznált teljesítményben is, tehát durván kétszer annyiba kerül
az energia. Ami ugye azt jelenti, hogy ha itt az energia táblázatot nézegetjük, akkor azt jelenti, hogy itt a csúcsban elhasznált 81 kW, az kétszer olyan drága, mint a völgyidőszakban elhasznált energia. Tehát hiába az összenergia mutatója egy változatban kisebb, de mindig inkább a részeket kell megnéznem, mert ezért sokkal többet fizetek. Tehát, hogyha a csúcsidőszaki energia több, és a völgyidőszaki energia kevesebb, az egy rosszabb változat, mint ha ez fordítva lenne. Na most ugye a P számolásra emlékszünk, hogy ugye az úgy számolt, hogy a szállított vízmennyiség, vízzel per szekundumban, szorozva a emelő magassággal, delta H, per ugye a hatásfok. Ugye, ha megnézitek a képletet a Excelben, akkor ugyanez van ide mögé téve. Itt már csak az a kérdés, hogy ez a delta H, ez hogyan számolódik. Én ezt itt tapasztalat szerint kiragadtam be métereket, tehát itt az elején rajzolom, hogy jobban lehessen látni. Tehát azt mondtam, hogy amikor töltök sok géppel, akkor ugye, tehát amikor mondjuk 3 géppel megy, akkor ugye magasabb az emelő magasság. Ha nem úgy írtam be, akkor nyugodtan felvizsgálhatjátok, mert azért lehet, hogy itt volt, amit eltévesztettem. Tehát ugye, hogyha sok, tehát a QS magas, mert 3 darab géppel megy, akkor ugye kicsi a fogyasztás, akkor ugye nagy az emelő magasság, tehát a TH-t egy viszonylag magas értékre vettem. Amikor ugye már csak egy gép van, már csak 2 gép van, vagy 1 gép van, akkor ugye ez a helyzet. Óracsúcsban hogy működik a rendszer? Ugye a óracsúcsban is hasonlóképpen működik, tehát amikor ugye 0 gép lenne, akkor valami ilyesmi lenne a nyomásvonal. Akkor ugye 1 gép esetén ilyen, 2 gép esetén ilyen, és 3 gép esetén ilyen. Tehát itt is az összefüggés, hogy 0 gép, 1 gép, 2 gép és 3 gép esetén ugye egyre magasabb és magasabb nyomás emelő magasság értéket kell kapni. Persze legyen teljesen korrektek, hogy az emelő magasság ugye a szívómedence vízszintjétől értelmezendő, tehát egy adott magasságban ugye ez a DH érték ennél az esetnél ugye ezt az értéket jelenti. Elképzelhető, hogy elszúrtam, tehát hogyha nem így van betéve, tehát én abból indultam, hogy éjjel 3 géppel megyünk, akkor ugye 70 métert írtam, aztán ugye elkezd nőni a fogyasztás, ugye elkezd nőni a fogyasztás, a induló magasság ugyanennél a konstellációnál az induló magasság csökken, mert ugye akkor már egy kicsit így belapul a görbe. Tehát ugye ezek egy becsült értékek, tehát az összehasonlítás kedvéért el lehet fogadni, és nem is biztos, hogy mindenhova teljesen korrekt számot írtam. Tehát ez az, hogy tudjuk számolni, ezeket gyakorlatilag én ide csak behasaltam, és csak a P-számítás kedvéért, de így legalább összehasonlítható az egyes változat, és majd amikor az egyiket lejátszuk, akkor látni fogjuk, hogy ez a P, amit számolunk a rendszerben egy valóságos kutatás során, annak nem lesz igazából sok köze ahhoz, amit itt a táblázatban írtunk, mert ugye más lesz az emelő magasság. Tehát gyakorlatilag, ugye, amit múltkor már azért elmondtam, hogy a minimális energia ugye azt jelenti, hogy a csúcsidőszakokban kevés energiát használtam el. Tehát itt ugye a lekötött teljesítményt próbáltam minimalizálni, itt a csúcsidői lekötött teljesítményt. Mi a lekötött teljesítmény? Az összes csúcsidőből végignézzük az értékeket, és lehet látni, hogy itt 10 kW-ra van szükség, tehát akkor a csúcsidőszakban 10 kW-ot muszáj elkötnöm. És egyébként ebben a csúcsidőszakban itt összességében 81 kW-ot használtam el. És akkor ugye nézzük meg a másik nullás dolgot, amikor ugye nulla az értékem. Ugye lehet látni, hogy az összenergia 1180, ezt már múltkor is megállapítottuk, hogy az előzőben csak 1139, tehát nem itt van ennek a változatnak a pozitívuma, hanem abban, hogy
a csúcsban nullát használtam el, és elben nullát kell lekötni, de erre mondtuk, hogy olyan azért nem lehetséges, hogy egy olyan szisztémát próbálok felépíteni, hogy tényleg nullával fogok menni csúcsban, mert nem létezik, hogy valamilyen havári eseményem nem lesz, és az nem fogja túllépni a szerződésekben tartalmazott Viszmajor hoznak a hosszát, és akkor nekem kvázi büntető tarifát kell fizetnem, tehát nem éri meg nem lekötni, tehát akkor is az első változat szerinti 10 kW-ot itt lekötném, és megpróbálnám egyébként nullával üzemeltetni, tehát a 81 kW-ot eltüntetni úgy, hogy nullával próbálnám üzemeltetni, a lekötést megtenném 10 kW-tal, és akkor ugye hiába több itt a felhasznált összenergia, de gyakorlatilag nem használtam el 81 kW energiát, tehát csak a lekötőbe fizetném meg a csúcsenergiát, a felhasználtba ugye minimalizálnám az energiát, tehát ebben a változatban ugye lehetne ezt csinálni, csak ugye ezekkel a megkötésekkel, amit elmondtam. Ugye ez gyakorlatilag viszont látszik, hogy ez összességében ennek ára van, mert nekem 70%-os tároló térfogatnak kell rendelkezésre állni. Ugye az előzővel szemben itt már durván dupla akkora, illetve a szívómedence 15 volt, itt 27 lett, ott ugye 34 volt, ez meg ugye 42%-os lett, tehát összességében 70%-ra fölment a két tározónak a térfogatát, tehát gyakorlatilag az, hogy én itt spórolok, az viszont építési tevékenységben visszaköszön. Tehát, hogyha visszaemlékszünk a revidens közmegórára, akkor rögtön érzékeljük, hogy hiába hogy nem tudjuk, hogy mi a jó, tehát ezt nem tudjuk kijelenteni, mert ugye 70%-nyi térfogatot meg kell építenem, és mi áll vele szemben? Az, hogy én, ugye ez egy hosszabb ciklusú pótlási értéket képviselő rendszer, ugye itt nyugodtan egy hosszabb terminusra is számolhatok, mint 10 év, de hogyha mondjuk 20-25 évre, vagy esetleg hosszabbra megnézem, nem költöm el a 81 kW-ot, akkor ugye akkor van egy időpont, amikor ugye záródik és visszajön a költség, tehát onnantól kezdve már megér a rendszer, tehát ha olyan időhosszon keresztül tudom így üzemeltetni a rendszer, akkor ugye még elképzelhető, hogy ez a tároló térfogat mennyiség építése megéri, csak pusztán energia alapon számolva a dolgot, de ugye természetesen ebben csomó minden más is van. És ugye ezzel ellentétes volt a második, ugye a minimális térfogat, ugye itt kettőt építettünk föl, tehát a többi feltételezés már változatlan, itt nem törődtem az energia minimalizálásával, tehát itt lehet látni, hogy bőségesen felhasználástal és bőségesen lekötöttem energiákat, és így próbáltam az egyikben az összes térfogatot minimalizálni, a másikban, éppen talán az, amikor a magas tárolót próbáltam legkisebb térfogat egység százalékra hozni. Miért? Mert az a drágábbik építési költség, tehát hogyha a kettő közül ezt csökkentem, akkor ugye az kerül kevesebbe, de lehet látni, hogy viszont ez nagyon sok energiába kerül. Ugye ebből is volt két változat, amikor az össztérfogat és a magas tároló térfogata. És akkor jöttünk ebbe a kombinált esetbe. Mitől kombinált ez az eset? Ott, hogy így megkötök egy dolgot, hogy ez így az össztároló térfogatom legyen 30%. Ez ugye ez egy tapasztalati érték. Igazolódik az, vagy igazolható, vagy tapasztalat útján igazolható, hogyha van nekem 30% térfogatom, akkor ebben én gyakorlatilag elég sok fajta üzemeltetési módot meg tudok valósítani, és akkor emellett a üzemeltetési mód mellett nekem úgy kell üzemeltetnem, hogy a lehető legkisebb energiát használjak. Ugye a legkisebb energia felhasználás ebben a kombinált módban ugye azt történt, vagy úgy építettük föl, hogy a csúcsidőszakokban egy gépegységet üzemeltettünk. Ennek az ára az, hogy 18 kW-nyi energiát kell csak lekötnünk, 168
vagy 166 kilowattot használok föl, összességében 1192-t használtam föl, csak hogy rögzítjük ezt az értéket, mert én rögtön el fogom beállítani. Ugye azt jelentette, hogy P súlyban 18 kW a lekötés, a P felhasznált energiám 166, és a szumma P az 1192. Ugye ebben az állapotban nézzünk rá a diagramra. Nem ez, bocsánat, a kombinált, ez az. Mit jelent ez a kombinált eset? Ugye ebben már múltkor is emlegettem, hogy két csúnya dolog van, mert két helyen egy órára indítottam el szivattyút, sőt, ha megnézzük a numerikus értékeket, akkor kiderült, hogy még itt egy harmadik egyórás elindítás is van, tehát itt egy gép, aztán két gép, 3 gép, bár ugye ez egy fölfutó indítás, tehát ez nem annyira durva, mint amikor csak egy gépet úgy hirtelen elindítok, aztán meg szépen állítok, de gyakorlatilag mindenképpen ezek nem teljesen jó értékek, hogy ebben próbáltam operálni. Tehát nézzük meg, hogy lehet ezt rendbe tenni. Ugye az egyik megoldás az, hogy először is ugye gyakorlatilag ide beteszünk egy 3-ast, aztán ide is beteszünk 3-at, tehát gyakorlatilag ide beteszünk 1-et. Tehát, hogyha megnézzük most a diagramot, akkor ugye, mindig rossz helyre kapcsolok, akkor ugye kiküszöböltük ezeket a csúcsokat, tehát nincs gyakorlatilag egy órás elindítás. Mi lett ennek a következménye? Tehát kisimítottuk a dolgokat. Mi lett a következménye? Ugye óracsúcsban 17-et belekötni, ez nagyon jó, tehát ez nekünk jó. A felhasznált energia 153, nagyon jó, mert kevesebb energiát használtak. Az összenergia 1195, ez egy kicsit emelkedett, de látszik, hogy csúcsban kevesebbet használtam fel, tehát ez egy nagyon jó értéknek tekinthető. Nézzük meg egy másikat, tehát amikor ugye itt 3 gépet járattam ebben a völgyidőszakban, tehát ez volt a helyzet, de nézzük meg a másikat, hogy ugyanezt a diagramot itt levesszük 2-es intenzitásra, tehát várván, hogy ja igen, bocsánat, sajnos nem írtam fel, ja igen, bocsánat, 31,8, tehát lehet látni, hogy az majdnem 30, tehát itt korrektül benn vagyunk a térfogatban, bár nem emlékszem, hogy a magas tároló mennyi volt, de most rögzítsük, hogy a magas tározó az 15,1, ami egy fontos szempont, és a szumma V az pedig 31,8. Itt valami 30 körül volt, majd visszaírom, és akkor meglátjuk majd azt az értéket is. És akkor most ezeket írogassuk át 2-re. És mit látunk? Ugye átírtuk 2-re, az egészen ugye lehet látni, hogy a tározó térfogatom elment 35-re, tehát ez egy picit már odébb van a 30-tól, tehát egyébként ez már picit sok. Ez elment ugye 18,7-re, tehát ilyen szempontból ugye hiába továbbítottunk több vizet a völgyidőszakban. Lehet látni, hogy itt már a lekötés is drágább lett, tehát itt már 19 kW lett. A felhasznált energiám is több lett csúcsban 170 kW. Ugye miért van ez? Azért, mert ahogy én átrendeztem ezt a dolgot, ugye másak lettek a százalékok, más lett a valóságos visszhozam, és más lett az energia egyes órákban. És ugye az összenergia az viszont maradt, mert 1191, tehát valójában lehet látni, hogy ha ezt a 3-as összehasonlítást
nézzük, akkor ugye a legkedvezőbb az előző állapot, tehát amikor itt mindenhova 3-at írtunk, tehát azt jelenti, hogy völgyidőszakban, ha 3-mal üzemeltetek, akkor fogja a legkevesebb energiát használni, tehát gyakorlatilag ez a szivattyúzási ütemrend adja a legkisebb, viszonylag legkisebb tárolótérfogatot, tehát itt ez a 2% az azért annyira nem érdekes, de magas tárolóban is egy viszonylag jó térfogatot adott, magas tárolótérfogatban, és lehet látni, hogy energetikailag pedig gazdaságosabb volt, mint a másik két változat. Tehát gyakorlatilag, amikor a feladatnak ezt a részét megoldjátok, azt várjuk el, hogy itt van összesen 5 vagy 6 ilyen üzemeltetési mód. A tűzzel ne törődjetek, az csak megzavarja az egész logikát, tehát a tüzet ki is lehet nyugodtan hagyni, nem is kell publikálni. Tehát idáig a kombináltig nézzétek át, egy picit játszatok vele ide-oda-oda, írjátok így föl, hogy mit használtok föl, és ugye a minimális tárolótérfogatoknál a minimális tárolótérfogatot próbáljátok előállítani, és nézzétek meg, hogy mellette az energia hogy alakult, tehát ott a cél a legkisebb térfogat, és mellette egy olyan üzemeltetés, ahol kisebb az energia. Tehát sok a térfogat, vagy egy kicsi a térfogat, és mellette a lehető legkisebb az energia. Tehát, hogyha kettőt lehet csinálni körülbelül ugyanolyan térfogat százalékkal, akkor ugye a kevesebb energia a megfelelő. A minimális energiánál pedig ugye eleve a cél a minimális energia, ott pedig ugye a cél, hogy a lehető legkisebb tározó térfogat jöjjön ki. A kombináltnál pedig ugye, amit itt logikailag végigvezettem, itt is végig kell játszogatni, hogy a ti esetekben ez pontosan mit is jelent. És akkor ugye erről kell kvázi elmélkedni majd a műszaki leírásba, és majd amikor a vizsgálni kérdezzük az üzemeltetési módokkal kapcsolatban a tározott térfogat, illetve a energia, meg stb. Kérdéseket, akkor ezt, amit leírtatok, azt kell gyakorlatilag ott visszaadni gondolatokba. Tehát ezt gondoljátok át, és erről kell akkor beszélni, illetve erről foglalkozni. Jó, akkor térjünk vissza erre a állapotra. Ugye akkor múlt alkalommal odáig jutottunk, hogy lefuttattuk egyszer ezt a fájlt, ezt a projektet, és sikerült a futtatás után előállítani, hogy mind a magastározó és mind a mélytározó, igen, tehát itt a magastározó, mind a mélytározónak a kezdő és a vég vízszintje megegyezett, tehát gyakorlatilag kiegyenlítési térfogat. Igazoltuk, hogy a rendszerbe megadott adatok, tehát a fix betáplálásnál kutakként modelleztünk mennyiségileg, a betáplált 3000 köbméterről, én a mintapélda alapján dolgoztam, 3000 köbméter per nap az helyesen megadott érték volt. A szivattyúzásnál megadott ütemrend, ami most persze nem az az ütemrend, amit én legjobbnak kiáltottam ki, az beadásra került, és a szívómedencéből, tehát a egyenletes betáplálás és a szivattyúzás közti különbség folytán a mélytározó is nullára zárt. Tegyük ki azt a grafikont is. Ugye itt is látszik, hogy ez is itt nullára zárt. Illetve ugye a szivattyúzás és a fogyasztás közti különbözetet pedig a víztorony kiegyenlítette, tehát amikor a múlt alkalommal kiszámoltam a térfogatokat, és ugye egy picit felfelé kerekítve beírtam, hogy ebből látszik, hogy ezek a térfogatok jók, a betáplálási, szivattyúzási ütemrendet jól írtam be, és tehát minden adat jól lett megadva.
de mi történt a hálózatban, és akkor itt kezdtük a múlt alkalommal megmutatni, hogy mi történt a hálózatban, és hogyan értelmezzük ezeket az eredményeket. Ugye, hogy értelmezzük ezeket az eredményeket, hogyha bekapcsoljuk itt a jelmagyarázatot, akkor nézzük meg, hogy mi látszik a jelmagyarázatokon. Ugye egyszer van a vezetékhez tartozó érték, ugye itt egy olyan tematika van, ahol sebességet ábrázoltunk, és egy másik tematika, ahol pedig a csomópontoknál nyomásokat ábrázoltunk. A tematikánál ugye látjuk, hogy olyan nyomások vannak itt ezen, de azt már mindjárt beszélünk róla, hogy hogyan lehet ezt megvalósítani. Olyan nyomások vannak rajta, hogyha nagyobb, mint 80 méter, akkor egy nagy piros bumzlit fog rajzolni. 60 méternél akkor csak egy kis piros bumzlit, ugye mi ez a 60 méter, ugye ez ugye egy relatív szint, tehát a terep fölötti nyomás. Ez ugye azt jelenti, hogy az már ott egy kicsit problématikus. 80 méter fölött már nagyon problematikusnak ítéljük. A többi ugye egy normális üzemi tartomány. A nulla, tehát a sima zöld, az azt jelenti, hogy a terep fölött van a nyomás, de 20 méternél kevesebb, tehát ugye látszik ez a rész, ez a rész, ugye ez tipikusan ez a helyzet. És ugye a nagyobb, mint mínusz nem tudom mennyi, az ugye azt jelenti, hogy nyomás a terepszint alá került valamennyivel, és hogyha itt most ráközelítünk erre a részre, akkor itt látni is fogjuk, hogy kiírja, hogy mínusz 4,34, meg mínusz 2,15 méter vízoszlop itt az érték. Tehát azt jelenti, hogy ezen a helyen a nyomásvonal a terep alá metszett. Mit jelent ez azért? Mit jelent ez ebben a felfogatban? Ugye visszamegyünk, és először is megnézzük, hogy mi lehet a probléma. Ugye ennek ezért megnézzük a terepet, hogy is néz ki. Ugye a terep ugye úgy néz ki, hogy lehet látni, hogy minél barnább, ugye annál, illetve sárgább meg barnább, annál följebb van. Tehát lehet látni, hogy ez a terep ugye azt a problémát hordozza, hogy a betáplálási oldalhoz képest, ugye, ahol a víztorony el van helyezve, az ugye lejjebb van, és ugye itt van a betáplálás. Tehát amikor én ebben az üzemállapotban ellátást biztosítok, különböző üzemi állapotokban, ugye ilyen nyomásvonal alakul ki, ugye ezt láttuk is a múlt alkalommal, de mindjárt megmutatom még egyszer. Ugye, ha bemegyünk ebbe a nyomásvonal kezelésben, akkor ugye látni fogjuk, hogy itt a terep fölötti nyomás alakult ki ebben az üzemállapotban, illetve hogyha elballagunk egy óracsúcs közeli állapotban, ami ugye 6 órakor van, akkor lehet látni, hogy itt egy igen nagy nyomás keletkezett a terep fölött, és ennek ellenére, tehát valójában ugye nem is ez az állapot van, hanem valójában ugye a valóságos állapot ugye valami ilyesmi üzemállapot jött ki óracsúcsban. Mit jelent ez az érték? Ugye azt jelenti az érték, hogy itt a fajlagos nyomásvesztességem ebben az állapotban biztos, hogy nagyobb, mint ez a kívánatos 10 méter per kilométer. És akkor vissza is nézünk erre a fájlra, és beállítunk egy olyan tematikát, hogy itt a fajlagos nyomásveszteséget ábrázolja, és lehet látni, hogy itt megpirosodik, és a megpirosodás azt jelenti, hogy 20 méter per kilométer fölött van, de ha itt közel megyünk, akkor lehet látni, hogy igen, ez a 20 méter per kilométer, itt igaziból 40 fölötti méter per kilométer nyomásveszteség értékeket is mutat. Tehát ezek a vezetékek
Erre a betáplált mennyiséget, tehát amit itt a óracsúcsban szivattyúzok, ebből adódóan, ugye ez a HV C/Q négyzetből az jön ki, hogy a fajlagosom itt közelítőleg 42 méter per kilométer fajlagos érték jött ki. Tehát mi a probléma? Ezt a mennyiséget be kell szivattyúznom, akkor ugye a probléma ebben a tagban keresendő, ami ugye a D átmérőt tartalmazza, tehát a D-t nekem növelnem szükséges, tehát be kell építenem plusz kapacitásokat, hogy itt a vízszállítást rendbe tegyem. Tehát ugye az első lépés, nem nyúlok a tározó magassághoz, nem nyúlok semmihez, nekem itt szépen rendbe kell tennem ezeket az értékeket, mert lehet, hogy a nyomás csökkenés értékein is ebből adódik, tehát hogy a többi helyen nekem itt negatív volt az értékem, de azt még nem tudjuk. Tehát az első az, hogy itt a belépési helyén, ezeket kikapcsolom, itt mindenképpen meg kell növelnem az átmérőt, tehát azt jelenti, hogy lehet látni, hogy bejött a vízmennyiség, mennyi jött be? Ugye azt is tudjuk, mert ha ide megyünk, és egy másik tematikát kapcsolunk be, ahol a vízszállítás van kiírva, akkor itt lehet látni, hogy itt 22,52 liter per szekundum akar bejönni, és hogyha itt rádökünk erre a vezetékre, akkor látjuk, hogy ez a neve is, illetve ugye a valóságos átmérője is százas átmérő, tehát ugye ahogy tanácsoltam, ugye itt ez az hálózat százas hálózatra van fölvéve, tehát itt gyakorlatilag ez a vízszállítás nagy értéket, vagy bocsánat, túlterheli a hálózatot, tehát itt a két darab százas vezetéken, illetve ott az egy darab százas vezetéken ez a mennyiség nem képes bejönni. A 22 liter per szekundum körülbelül 150 mm-es átmérőn képes bejönni, ugye ott pedig a 44 liter per szekundumhoz legalább egy 200-as átmérőre van szükség, tehát most kijavítjuk a hálózatnak az elejét. Ezt úgy tesszük meg, hogy kijelöljük ezeket a vezetékszakaszokat egymás után, amit nagyobbra szeretnénk majd módosítani. Lemegyünk ebben a módosításban, megadjuk a vezeték átmérőt 150-re, belső átmérőt módosítottunk, illetve ennél a két szakasznál pedig a vezeték átmérőt 200-asra módosítjuk, és meg is nézzük ennek a hatását, tehát visszamegyünk egy modell nézetbe, ahol itt nincs rendesen megcsinálva, tehát akkor egy nagyon picit menjünk be a tematikus megjelenítésbe. A tematikus megjelenítésben, hogyha nem vagyunk megelégedve az átmérők megjelenítésével, tehát itt ugye kicsit vastagabban jelenjen meg a 200-as és a 100-as átmérő, akkor ugye úgy néz ki egy tematikus megjelenítés, hogy itt föl van sorolva, hogy milyen tematikus megjelenítések vannak itt ebben a felső részben, itt ebben az alsó részben pedig, hogy mi van fölírva. A belső átmérőre rámutatva és rámenve erre a tematika gombra meg tudjuk változtatni, hogy ennél vastagabb átmérőknél, vagy igen, ott már vastagabb vonallal jelenjen meg, itt ugye egy javítás gombbal ezt lezárjuk, ugye a 200-as már valamilyen vastagabbra volt meg beállítva, de azt is átállítjuk, illetve ugye egyelőre ezt a kettőt is át fogjuk állítani, hogy ha még bővítenünk kell, mondjuk 250-re vagy 300-ra, akkor az is vastagabban jelenjen meg. De azok úgy is vannak beállítva, és ugye a végét akkor lezárjuk javítással, és akkor lehet látni, hogy tematikusan már itt látszik, hogy a hőtől kezdeményünk megjelent vastagabban. És akkor megnézzük, hogy erre a kezdeti nagy fajlagos nyomásvesztesség értékre mit mutat ez a számítás. Ugye lefuttatjuk újból a szimulációt,
Ugye itt már gyakorlatilag le kell futni, mert előbb ugye a kezdővízszintet eltaláltuk, ugye le kell futnia, tehát gyakorlatilag a futás végeredményeként a hálózaton számolt áramkép sereg, ugye egy 24 órás szimuláció során egy áramkép sereg változik meg. Visszamegyünk és megnézzük a fajlagos nyomásveszteségeket, és lehet látni, hogy itt az eleje már rendbe jött. Hogyha a tematikus ábrát megnézzük, akkor lehet látni, hogy itt 0,5 fölött és 10 alatti értékeket kaptunk. Azért lehet látni, hogy itt a hálózaton még ugye nagyobb túlterhelések láthatók. Tehát ebből kifolyólag ugye mondhatjuk, hogy ezt az egyik útvonalat érdemes javítani egy 150-es ágra, és mivel valahol itt volt a magasház, nagy valószínűséggel a magasház irányába is el kell húznunk egy 150-es kört, tehát így gyakorlatilag ezek a túlterhelések miatt ezt a főkört így folytatjuk és fogjuk kijelölni. Ugye ebben a legegyszerűbb, hogyha visszamegyünk a modellnézetbe, és szépen kijelölgetjük azokat a vezetékeket, ami ide tartozik. Mindjárt megmutatom, hogy lehet ezeket a feliratokat eltüntetni. Remélem jó irányba megyek. Igen. És itt még kihagytunk egy szakaszt. Így. És elmegyünk ugye a magasházak irányába is. Tehát egyszerűen kijelölgetjük a vezetékeket. Ugye itt a magasháznak ez a határa. Mindegy, most azt majd a vezetéket visszajavítjuk, mert most az is ki lesz jelölve véletlen 150-esen. Ugye így. Jó, és akkor utána csoportos javítással 150-es átmérőre javítjuk ki a belső átmérőt, és akkor lehet látni, hogy hol követtünk el hibát. Ugye ez maradt ki, és akkor ugye ezt átjavítjuk még 150-esre, amit itt kihagytunk véletlenül. Így. És ez az egy szakaszt pedig visszajavítjuk 100-asra. Jó. És akkor utána történik megint egy... Van egy tortanáló. Majd kijavítjuk még. Hol van itt? Pont nem látszik az ablak. Jó, majd akkor kijavítjuk. Lehet, hogy ki is fogja jelölni, tehát lehet, hogy a hidrolikában az meg is fog jelenni. És akkor gyakorlatilag lefuttatjuk újból ezt a... ja, nem tudtam, de akkor igen, erről a... És lefutott, most megnézzük az eredményeket. Igen, ott kimaradt egy hiba, de az pont látszódni fog szerintem. És akkor megnézzük a fajlagos nyomásveszteségeket. Nem nagyon látszik, itt van valami kis szöszmösz, ami egy picit, bár ez nem. De azért majd kijavítjuk azt az egyet, hogy meglegyen az egységes kép. Tehát lehet látni, hogy fajlagos nyomásveszteség és nyomások szempontjából rendben van. Egyetlen probléma van, hogy ugye itt megmaradtak a negatív nyomások. Miért? Mert gyakorlatilag ugye a terep ehhez képest ezen a két részen ugye magasabb, mint a betáplálásnál. Tehát azt jelenti, hogy itt már most itt normálissá vált a nyomásvonalon, tehát ugye ez a hiba elmúlt, tehát van nekem egy normális töltési, illetve éjszaka egy normális töltési, illetve nyomásvonalon. Ha megtalálom ezt az ábrát, akkor meg is keressük. Itt van.
Tehát lehet látni, hogy ugye most már normálisan néz ki a nyomásvonal óracsúcsban, illetve a szélsérték ábrában is látható. Bár ugye a szélsérték ábrában ugye az is látható, hogy hiába tettük rendbe, de abban az egyik állapotban ugye negatív nyomások lesznek. Na most ezt hogy fogjuk tudni megtalálni ezt az értéket? Úgy, hogyha ugye itt egy normális üzemállapot sorozat látható, tehát itt különböző lépésekben tudjuk megtekinteni, hogy is alakul a nyomás a hálózaton, vagy ugye tudnánk végig léptetni ezeket az értékeket. Ugye rögtön lehet látni, hogy a fajlagos nyomásveszteséget hiába tettük rendbe ugye az első állapotra, nem volt helyén való teljesen amit ott elkövettünk, tehát valószínű, hogy ez a 150-es a betápláló oldalon kevés, tehát azon a Y-ágon, tehát itt megyünk végig, akkor lehet látni, hogy hol kellene még beerősíteni a hálózatot, de hogy ne kelljen végignézni a 48 darab üzemállapotot, ezért ugyanaz, ami a hosszervényen látható, ha megtalálom, ugye ez a két szélsérték vonal, ugye ez a legkisebb nyomások állapota, illetve a legnagyobb nyomások állapota az összes üzemállapotban, ami látható a hosszervényen, ugyanezt csomóponti nyomásokban is elő tudjuk állítani, tehát van itt egy százalékos kiértékelés, aminél lehet látni, hogy fogalmilag, illetve nem látom, hanem csak itt látom, mit állítok elő, a nyomások minimumát, és a sebességek, vagy a fajlagos nyomásveszteségeknek a maximumát. Tehát ez egy olyan értékben össze nem tartozó üzemállapot, tehát ezek nem összetartozó üzemállapotok, hanem azt jelenti, hogy az összes futtatási eredményből a legkisebb nyomás ezen a csomóponton ennyi volt, amit ha megnéznénk, akkor látnánk, illetve a legnagyobb fajlagos nyomásveszteség bizonyos állapotban ott annyi volt. Tehát valamelyik üzemállapotban, ha végigballagnánk, akkor látnánk, hogy az a esemény, amikor itt negatív a nyomás, illetve ez a fajlagos nyomásveszteség tartozik hozzá, az melyik állapotba állítottuk elő. Na most, tehát a következő, amit ugye lehet látni, és tennünk kell, ugye lehet látni, hogy a magasház irányába menni akar a víz, tehát ugye itt megcsináltuk a 150-es főkört, lehet látni, hogy itt van a 200-as, illetve 150-es vezeték, akkor ugye nagy valószínűséggel ezt meg kell hagyni 150-esnek, mert valószínű, hogy ugye itt egy kisebb fogyasztás miatt ez elégséges, de mivel a főkör kapacitása a nagy fogyasztók miatt kevés volt, ezért gyakorlatilag mind a két úton elindult a víz abba az irányba, de ilyenkor, ha ezt az irányt beerősítjük, tehát ennek a főkörnek ezt a ágát beerősítjük egy 200-asra, akkor ez a 150-es túlterelés itt már el fog múlni, tehát ehhez nem kell nyúlnunk nagy valószínűséggel. Lehet, hogy meglepetést fog hozni, de nagy valószínűséggel nem kell hozzányúlnunk, tehát ezt az ágat 150-esen hagyjuk, ezt az ágat végig beerősítjük 200-asra, illetve itt a magasházas körzet körül egy 150-es kört fogunk létrehozni, illetve ezt a főágat pedig át fogjuk javítani mondjuk egy 300-as átmérőre, és akkor nézzük meg, hogy ennek mi lesz a hatása, tehát ezt még kijavítjuk. Tehát ugye, és akkor megígértem, hogy ezt hogy lehet eltüntetni, hogyha idegesít minket a vezeték felirat, akkor ugye a vezetéknél ezt az aktív státuszt kijavítjuk, megnyomjuk, és akkor eltűnik ez az érték, illetve bármi, ami idegesít, tehát mondjuk még itt a csomóponti
fogyasztási, csomóponti nyomás, terepszint, az is fölösleges, hogy egyben állapotban látszódjék, ezeket szépen eltüntetem, és akkor már szépen tudom javítgatni. Tehát ugye ezt a két elemet átjavítom 300-asra. Ugye megbeszéltük, hogy ezt a vezeték szakaszt átjavítom 200-asra. Tehát ez itt 200-as lesz. És most egyelőre azt a harmadiknak emlegetett részt, egy pillanat, a 200-ast azt átállítom a tematikáját más színre, hogy az ne kék legyen, hanem mondjuk legyen ilyen kék. Jó, és akkor már látszik, hogy így néz ki a dolog. Tehát itt 200-as, ez itt 300-as, ez 150-es marad. Most akkor nézzük meg, hogy az előző állapot, tehát hogyha visszaváltunk az előző hajlagos nyomásvesztesség állapotra, akkor hogyan változik meg a futás végére ez a áramkép ebben a módosítással. Remélem, hogy amiket elmondtam, azt igazolja is a számítás, tehát nem fog valami meglepni, de ha meglep, akkor majd megmagyarázom, tehát nem probléma. De várhatóan, ugye most ezek a főkörök teljesen rendben fognak jönni. Ott még valószínű, hogy a magas házaknál ugye itt lehet látni, még azért ilyen túlterhelések vannak, tehát ez a 150-es körvezetékre itt szükség van. Ugye, ami itt igaziból meglepett, hogy ez a bekötő vezeték, ez kevés 150-esnek, tehát azt még 200-asra, mert ugye valószínű, hogy ugye a főkör látszik, hogy már az rendbe jött, de azért azon az ágban azért annyi víz áramlik ebbe a térségbe, hogy annak a betáplálási oldala, mert ugye itt már a körvezetékek is, hát itt nem csak a 150-es, hanem maga a körvezeték hálózat is szállít, de ott, mivel az egy szál vezeték, ugye itt látszik, hogy ennek meg kell növelni a kapacitását, tehát hogy gyakorlatilag azt meg kell növelni, illetve ugye látszik, hogy ebbe az irányba el akar indulni egy nagyobb mennyiségű víz, tehát itt gyakorlatilag itt is valószínű, hogy át kell módosítani, illetve valószínű a főkört nem ezen az útvonalon kellett volna vinni, hanem ezen az útvonalon kellett volna vinni, mert akkor ugye ennek a területek az ellátásával nem lenne probléma, tehát még akkor ezt gyorsan bonyolítsuk le, és nézzük meg ennek a hatását. Tehát ugye ezeket a vezetékeket átjavítjuk 150-esre, így, és akkor ugye az a átkötés gyakorlatilag indokol, 150-esre, és akkor ez az átkötés már, tehát ebbe az irányba igyekvő víznél nem lesz túlterhelés, ezt visszajavítjuk 100-asra. Igen. Ez pedig, ezeket a vezetékeket pedig javítjuk 200-asra, mert ez még túlterhelt maradt. Így. És amit még ugye javítanunk szükséges, hogy itt a magasházak körül egy
növelni a kapacitást, hogy eljusson erre a területre ez a elég nagy fogyasztás, hogy vízigény, hát vigyük ezen az útvonalon. Most már tovább nem fogjuk finomítani, tehát akármi lesz a végeredmény, és akkor így gyakorlatilag 150-es vezetékre javítottuk ezt a részt. Azért, ami kimaradt, azt még javítjuk. Jó. Jó, visszamegyünk átváltjuk tematikus nézetre, és akkor futtatás után megnézzük, hogy mi lett ennek a hatása. Ugye eddig most csak első menetben csak a hálózatot tesszük rendbe. Tehát nem foglalkozunk vele, hogy kis nyomások vannak, elszálltál nyomásvonal, itt meg nagy nyomások vannak, tehát ezekkel nem foglalkozunk, hanem gyakorlatilag a hálózatot tettük rendbe. És akkor lehet látni, hogyha itt belekattintunk a hálózatba, most már teljesen rendben van a hálózat, tehát ugye a fajlagos nyomások rendben vannak. Ha megnézzük a nyomáshosszelvényt, akkor, bocsánat, hol is van a nyomáshosszelvény? Mindjárt megkeressük. Ha megnézzük a nyomáshosszelvényt, akkor sajnos még ugye ezek a negatív nyomások léteznek, de ugye ez már nem a nyomásvesztességből adódik, tehát nem abból adódik, hogy a fajlagos nyomásvesztesség miatt eltűnik a nyomás, hanem ugye abból adódik, hogy a tározónk alacsonyan van. Ugye itt az a baj, hogy a betáplálási oldalhoz képest alacsonyan van. Tehát ennek a megoldása ebben az esetben, hogy ebből a területből ugye ezt följébb hozzuk, illetve ugye a két eset lehetséges, följébb hozzuk a tározót erre a részre, de mindenképpen az lesz ennek a következménye, hogy gyakorlatilag bocsánat, két dolog lehetséges. Elkezdjük emelni a tározónak a szintjét. Mert ugye most ez az ábrát itt kétjavítva, ugye valójában ugye ez a negatív nyomásvonal alakul ki. Ugye ez nem alakuljon ki, ugye följét tudnám rakni a tározómat, és akkor ugye ez a nyomásvonal kvázi párhuzamosan eltolva, ugye ez lenne a helyzet, és akkor ugye a betáplálási oldalon is normalizálódnának a nyomások, de ennek ugye az a következménye, hogy ezen a részen viszont a nyomásom ugye sokkal nagyobb lesz, mint 60 méter vízoszlop, tehát ugye ez a probléma. Ennek ugye mi a megoldása, és ezt most ebben az esetben ezt már nem fogjuk megoldani, mert egy csomó vezetékjavítgatás, hogy a tározót kvázi áthozom ide, elteszem egy átfolyós tározónak, vagy ide a maga felső részbe hozom, inkább megrajzoltát, felső részbe hozom, és gyakorlatilag ugye itt a töltés és nyomásvonalak már rendben vannak, és innentől kezdve a éjszaka és nagyfogyasztás esetben ugye ezek a nyomásvonalak már egy csökkenő nyomásvonalat eredményeznek, és azt jelenti, hogy ezen a részen a nyomások elképzelhető, hogy ugye ehhez képest mindenképpen kevesebbek lesznek, de hogy mennyivel, ugye azt majd a számítás fogja eldönteni, hogy le tudom-e a 60 méterrel csökkenteni, ha nem tudom, akkor ugye itt viszont van egy beavatkozási lehetőségem, hogy ezen a helyen egy nyomáscsökkentőt építek be, és ugye az itt lévő nyomásvonalakat
egy olyan szintre tudom csökkenteni, hogy ott már ezen a mély fekvésű területeken a nyomás kisebb legyen, mint 60 méter vízoszlop. Tehát, hogyha egy ilyen hálózatot alakítok ki, akkor ugye azt a területet el tudom bizonyos helyeken nyomáscsökkentővel látni, és akkor ugye ezen a területen egy csökkentett nyomással fogom tudni üzemeltetni a hálózatot. Most ebben szerintem innentől kezdve akkor nem megyünk tovább, hanem akkor jött a Roland, és akkor konzultálunk a maradék 15 percben. Jó? Akinek kérdése van.